funk, yeah. Non-stop! Kozári Kristófnak hívnak, a Budapesti Corvinus Egyetem Székesfehérvári kampuszán tanul a gazdálkodási és menedzsment szakon, és jelenleg az Arkoni Köfém Kft-ben dolgozom duális képzésen. Azért választottam a duális képzést, mert az egyetemi tanulmányok mellett szakmai gyakorlatot is szerzek a cégnél, illetve tapasztalatot is kapok, amely a munkaerőpiacon nagy előnyt jelent egy frissen végzett hallgatónak. Non-stop! Azoknak ajánlanám a duális képzést, akik az egyetemi akadémiai képzés mellett szakmai tapasztalatot is szeretnének szerezni, illetve egy jó csapat tagjai szeretnének lenni, hisz mind a kollégákkal, mind a duális képzéses hallgatókkal egy jó csapatot tudunk alkotni.